Egy korábbi videóban már lerántottuk a leplet néhány kutyákkal kapcsolatos téves hiedelemről, azonban még van jó pár tévhit, amik vígan élnek a köztudatban. Most ezek közül cáfolunk meg újabb 5 darabot. Ha egy kutyának nedves az orra, akkor biztosan egészséges. A legtöbb ember a kutyák nedves orrát egyből az egészséggel párosítja, és ha a kedvencük orra száraz és meleg, akkor egyből valamilyen betegségre gyanakodnak. Viszont egy száraz orrú kutya is lehet ugyanolyan egészséges, mint egy nedves orrú társa. A kutyák orrának hőmérséklete és szárazsága naponta változhat az aktuális tevékenységüktől, a környezettől vagy egyéb tényezőktől függően. Egy kutya orráról nem igazán lehet teljes bizalommal megállapítani az egészségi állapotát, egy hideg, nedves orrú ebb is ugyanúgy szenvedhet valamilyen súlyos betegségtől. Ha legközelebb a kutyád orrád melegnek és száraznak érzed, nem kell azonnal aggódni, érdemesebb inkább a táplálkozásában és a viselkedésében beállt változásokra figyelni, mint az étvágytalanság és a kedvetlenség. A szalonon nem árt nekik. Az ember azt gondolná, hogy a békön nem lehet káros a kutyáknak, hiszen az is csak hús, ami egy alapvetően ragadozó állatnak éppen hogy jót tenne. Az igazság viszont az, hogy igen káros lehet és hosszú távon súlyos egészségügyi gondokat okozhat a kutyáknak. A magas zsírtartalma a hasnyálmirigy gyulladásához vezethet. A hasnyálmirigy választja ki az emésztőenzémeket, amik segítenek feldolgozni a bejuttatott táplálékot. Ennek a szervnek a megbetegedése súlyos emésztési problémákhoz és fájdalmakhoz vezethet. Az angol buldog lapos pofája egy tenyésztési hiba eredménye. Zömök testalkatával, kiugró állkapcsával és ráncos bőrével az angol buldog talán az egyik legértekesebb kutyafajta. Viszont rengeteg egészségügyi problémájuk lehet más kutyákhoz képest. Többek közt légzési nehézségeik lehetnek a rövid fejük miatt. Ennek eredményeképp furcsa, horkoláshoz hasonló hangot hallatnak, mikor levegő után kapkodnak. Az angol buldogot eredetileg bikaviadalokhoz tenyésztették ki. Akkoriban ez bevett szokás, sőt törvény által előírt volt a bikák levágása előtt. A jószágot kikötötték és kutyákat uszítottak rá, amíg feladata a bika legyőzése volt. Úgy hitték, ez megpújtja az állat húsát. A rövid lapos orra a buldogoknak segített úgy fogást találni a bikán, hogy közben az órán keresztül megfelelően tudott lélegezni. A kutyák szeretik, ha megölelik őket. Az ember számára az ölelés az egyik legalapvetőbb formája a szeretet kimutatásának, érthető, hogy a kutyáknak is ezzel a gesztussal akarjuk kimutatni az érzelmeinket. Ők azonban nem feltétlenül találják ezt olyan kellemesnek. Az ölelés mozdulatával a kutya azt hiheti, hogy a dominanciánkat akarjuk kifejezni, ami nyugtalanná teheti. Az is lehet, hogy zavarodottá válik és azt hiszi, hogy valami rosszat tett. Persze ez nem minden kutyára igaz. Az ölelésre adott reakciójuk függhet a személyiségüktől, vagy akár magának az ölelésnek a módjától. A kutyák akkor esznek füvet, ha betegek. Széles körben elterjedt, hogy a kutyák csak is akkor esznek füvet, ha betegek és így akarják kitisztítani a gyomrukat. Valójában ez csak az esetek kb. 10%-ában van így. Lehet, hogy a kutya tápanyagokat és ásványi anyagokat akar bejuttatni a szervezetébe, de az is előfordulhat, hogy egyszerűen unatkozik. Az is lehet, hogy így akarják megvédeni a területüket. A fű elfogyasztásával úgymond megízlelik, hogy ki járt előttük a területükön. Még egyszerűbb magyarázat lehet, hogy a kutyák csupán szeretik a fű ízét.